Fúj, a kaja. Hova? Az enyém. Ja, de az nem ide való a konyhába. Most a sütőbe mit csináltok? Várjál, ezt hogy kell? Így? Na, itt ebbe kell meg. Itt van ott van a Nézd, Szofi, így. Ebbe. Rakjuk a mosogatóba. Így. Így csapkodni vagdalni a konyhába. Hát ez borzasztó. Közben meg odaég a csirke. Nem! Nem. Kavar be, Szofi. És mi van ebbe az edénybe? Semmi. Mossátok el! Fúj, piszkos, mossátok el! Tészta benne van, ebben meg van hal. És mióta cukrozunk főzés közben? Jucsi, adjál már! Mondjad neki. Kauci. Mi az, hogy hagyjál, éhes vagyok? De meg a papírt teszem. Ez mi ez? Nem. Ez hogy van ez? Micsoda? Ez ilyen dupla? Jó, Ildi, de tudsz főzni. Ezt nem tudtam. Az hogy egy ez másik alatta van. sütő. Ezt nem tudtam, azt hiszem egyben van. Inkább adjatok egy kis kávét. Nesze! Itt van. Itt. Nesze! Itt van. Na, ott a kávéd, igyad. Hol? Tessék. Persze. Persze. Csoda rendetlenség van itt.